Görögországban enni élmény, mert megadják a módját az étkezésnek. Van előétel, főétel és persze valami kis desszert. Közben pedig beszélgetnek, vitatkoznak és nevetgélnek. A görög konyha felvonultatja a mediterrán étrend összes alapanyagát. Az elhagyhatatlan olívaolaj mellett jelen vannak a helyi zöldségek és gyümölcsök, úgy mint a paradicsom, uborka, padlizsán és a paprika. Ezek mellett a görögök szeretik a lazacot, különféle frissen fogott halakat, tengergyümölcseit és a húst, különösen a bárányt, sertéshúst és marhahúst. Egy másik általunk nagyon kedvelt alapanyag a jutájból készített fetasajt, más néven a görög sajt. Eredete egészen az ókorig nyúlik vissza, ez a sajtféle héj nélküli puha sajt, de állaga szilárd. Hogy miért is olyan sok színűek az ételek? Ennek a hátterében az áll, hogy a görög gasztronómia 3 jól elkülöníthető stílus keverékeként jött létre. A szárazföldi Görögország konyha kultúrája, a szigetvilág gasztronómiája és a kis-ázsiai főzési módszerek elegye alkotja a mai görög konyhát. A szárazföld konyhája rengeteg görög zöldség, gyümölcs és egyéb növényt használ. A szigetvilág gasztronómiai értékei a szigetek, mint tengeri kereskedelem tranzitállomásai, az olasz és szomszédos országok konyha ízeit ötvözték a sajátjukkal. A kis-ázsiai görög konyha ízvilágában legösszetettebb köszönhetően a bevándorló törökök és örmények, valamint perzsa konyha keveredésének, ezért sokkal fűszeresebb is. A görög előételek ízletes görög snackekből állnak, amelyeket étvágygerjesztés céljából alkottak meg. Ezek megelőzik a főételeket és az asztal közepére kerülnek. A főételeket húsfélék és különféle módon elkészített halak alkotják. A görögök legjobban a bárányhúst kedvelik, melyet nyárson sütnek meg. A szuvlaki a legnépszerűbb görög ételek közé tartozik. A gyrosz utcai bárokban árusítják. Nagyon ízletesek a zöldségfélék és saláták is. Paradicsom, uborka, spenót egész évben kapható, mindehhez olívabogyót és fetát tálalnak. Halak igen előkelő helyet foglalnak el a néptáplálkozásban, a legízletesebb görög halfaj a vörösmárna, jellegzetes elkészítési módja, hogy olajban vagy roston sütik ki. Édességek elkészítéséhez a görögök előszeretettel használnak szirupot, cukormázat, valamint mézet a süteményeikhez. Nagyon finomak az édességeik, legtöbbjüket dióval és pisztáciával töltik. Hűsítő édesség lehet joghurt, mézzel és dióval. A görög joghurt jellemzően nagyon sűrű állagú, gyakorlatilag megáll benne a kanál. Jellegzetes görög étterem a taverna, az igazi görög konyhával ezekben a tavernákban ismerkedhetünk meg a világ szinte minden táján. Ezek általában családi vállalkozásként működnek, ahol házias, klasszikus ízvilágú görög ételeket szolgálnak fel.